Magyarnak lenni, tudod mit jelent? Magasba vágyva tengni egyre lent. Mosolyogva, mint a méla őszi táj, nem panaszolni senkinek mi fáj. Borogni, mint a nagy hegyek, mert egyre gyászlik bennünk valami, sok százados bú, amit nem lehet sem eltitkolni, sem bevallani. Volt valamikor egy régi világ, akkor élt apám, dédapám, nagyapám, tették a dolgukat, nem kérdeztek semmit, tudták az életet. Jó volt magyarnak lenni. Miért jöttünk ide a padlásra? Valahol itt kell lennie. Apa azt mondta, nagypapa régi holmiait bedobozolták. Nézd, erre a papád neve van írva. Ez az, nyissuk ki. Micsoda régi képek. Nézd, egy hanglemez. Bárhogy lesz, úgy lesz. Jé, nagymama kabátja, svájci sapka. Próbáld fel, én is felveszem a nagypapáét. Nézd, mi van még itt a dobozban. Egy notesz. Tartsd ide a lámpát, hadd olvassam. Nehéz időket éltünk. Megpróbáltam mindig derűs vidám lenni, ha hazértem, igyekeztem a politikát nem hazavinni. Mikor írások ezek? Ez a bejegyzés 1956 őszéből való. Itt a dátum. 1956. október 22. Olvassuk csak. 1945-ben, amikor véget ért a háború, azt hittük, felszabadultunk. Nem sejthette senki, hogy ennyi borzalom után, melyet romba dölt városok, legyilkolt családok, megkínzott és megalázott emberek éleztek, még nincs vége a nyomorúságnak. Az országra mogban hevert. Apáink és anyáink óriási erővel láttak neki az újjáépítésnek, nem is sejtve, hogy a minket védő, hazánkban ideiglenesen beköltöző szovjet hadsereggel együtt beköltözik az emberekbe a rettegés. Senki nem tudhatta, mikor kerül sorra, mikor és mivel érdemli ki, hogy mint a haza ellenségét elítéljék, kivégezzék, vagy jó esetben életfogytiglani büntetéssel megússza, megnyomorítva éjjele hátralévő életét. Bárhogy lesz, úgy lesz, a jövőt nem sejthetem, a sors ezen rejtelen, ahogy lesz, úgy lesz, bárhogy lesz, úgy lesz. Bárhogy lesz, úgy lesz? Nem hinném. Az egyetemen azt hallottam, ma megindult a szervezkedés. Egyre dühösebb az ifjúság. Elég volt a megalázottságból. Elég volt a félelemből és a kiszolgáltatottságból. Elég az éjszakai elhurcolásokból és a rögtön ítélő népbírósági perekből. Nagy Imrét a kormányba, Rákosit a Dunába. Aki magyar velünk tart. Nem állunk meg félúton. Sztálinizmus pusztuljon. Ruszkik haza! Ruszkik haza! Ruszkik haza! 1956. október 23. Ma elérkezett a nap, a cselekvés napja. Több éves rettegés hallgatás után végre kimertünk mondani, ami a szívünk nyomja. Szembenéztünk és leszámoltunk a zsarnoksággal. Hol zsarnokság van, ott zsarnokság van. Nem csak a puskacsőben, nem csak a börtönökben, nem csak a vallatószovákban, kiáltó őr szavában, ott zsarnokság van. Nem csak a szöges drótban, nem csak a könyvsorokban, szöges drótnál is jobban, bénító szólamokban. Jó néhány éve mindent szovjet mintára teszünk. Központosított hatalom, Irén Rákosi Mátyással. Apám házában is ott viri Sztálin képe a kereszt helyett a családi fotók között, minden téren a költők, régi királyok helyett. Torz a gazdaságpolitika, törvénysértések, perek,
Ártatlan emberek jajszava tölti meg napjainkat. Október volt, mint ében fekete ében, könnyű fekete madár, úgy égett a város, s jött a hideg halál. A szabadság lángjai magasra csaptak fel. Forradalmat, szólt a nép, aki már annyit szenvedett. Döntsd el, magyar, mondd ki a szót, itt visszalépni nem lehet. Az ifjúság acél szíve a forróságtól megrepett. Döntsd el, magyar, döntsd el, diák, s fonjuk lánccal a kezünk. Döntsd el, ki élsz itt a homban, hogy velünk jössze, vagy ellenünk? Döntöttünk, és nem csak nálunk az Építőipari Műszaki Egyetemen, hanem országszerte diákgyűléseket tartanak. A tegnapi nagygyűlésen 16 pontos követelést fogalmaztunk meg, és eldöntöttük, hogy a BEM szobornál rokonszem tüntetést tartunk a lengyel barátaink küzdelmei mellett. Ma, 23-án, ezen a verőfényes koraőszi napon megindultunk a Petőfi szoborhoz. Egyre nőtt a lárma. Zúgott, tombolt az utcán a tömeg. 48-as dalokat harsogott mindenki. Zászlók lengtek, piros-fehér-zöld lobogók. Valamelyik ablakpárkányon megjelent egy fiatalember, a publikumnak feltűnt, figyelték. Kimászott, s akrobata ügyességgel, ollóval kivágta a Csillagos Népköztársasági címert a lobogó közepéből. Végre az utcára vonultunk, fegyelmezett, de félelmetes tömegként. Hamarosan csatlakoztak hozzánk az egyszerű munkások, járókelők. Egy emberként dobbant a szívünk. Nagyapám is állt a barikád tetején. 1956. esős októberén. Jobb sorsot akart magának és nekünk, mert hitte, hogy egyszer talán leszünk. Gyermekként átélt borzalmas háborút, mérte most, amire lép, az jobbik út. Szerette volna, ha hazája, nem csak otthon, és nem kell rettegni, hogy meglakol, ha igazát ejti ki. Múlt időknek őszi reggelén összefogott sok fiatal, akaratuk erős, kemény. Újra megszólaltak az ágyúk, fegyverek, Pesti utcán forrong a nép, ezernyi ablak remeg. Egyre bátrabb, erősebb lett hangunk. Vonják ki a szovjet csapatokat. Nagy Imre alakítson kormányt. Vonják felelősségre Rákosit. Független bíróságot. Szabad rádiót. Távolítsák el a Sztálin szobrot. Lengtek a nemzeti színű zászlók, melyből kitéptük az idegen címert. Elégettük a vörös csillagokat, levertük a vörös csillagokat. Előkerültek a nemzeti színű kokárdák, a Kossuth címer. Egy emberként vonultunk az országházhoz, ahol elhangzott a nemzeti dal. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kard, és mi mégis láncot hordunk, ide veled, régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A tömeg gyűlt, a harag nőtt, s lassan egy hazug világ szilánkokra tört, mert megmozdult a föld. Aki magyar, velünk tart ma, térdeplésből ugor talpra. Ez életünknek harca, jövőnk fényes arca. Ez a harc most tényleg végső. Ne habozz, és nem lesz késő. Térdeplésből ugor talpra, aki magyar, velünk tart ma. Ezért vártunk 56-ra. Tavasz után itt az őszöd, veled harcol minden ősöd. Az elnyomottakból így lesznek a hősök, élőnek súg, titkot a holt. El ne hidd, hogy minden hiába volt. Feljön majd a nap, ha a csillag lehull. Ez a harc most tényleg végső. Ne habozz, és nem lesz késő. Aki magyar, velünk tart ma, vártunk a végső harcra. Aki magyar, velünk tart ma, térdeplésből ugor talpra. Ez lesz életünknek harca, jövőnk fényes arca. A tüntető tömeg egy része a rádió elé vonult. Az ifjúság 12 pontba foglalt követelésének beolvasását kérte.
megtagadták a rádió vezetői. Az AVH tömeg mészárlásban jól képzett Martel utcai belepuskáztak a fegyvertelen sokaságba. A közeli utcákból hirtelen puskalövés hallatszott. Vér folyt az utcán, ártatlan emberek vére. Piros a vér a Pesti utcán, munkások, ifjak vére ez. Piros a vér a Pesti utcán, belügyminiszter, kit lövetsz? Kire lövettek összebújva ti megbukott miniszterek? Sem az AVH, sem a tankok titeket meg nem mentenek. S a nép nevében, aki fegyvert vertél szívünkre, merre futsz? Véres volt a kezed már régen, Gerő Ernő, csak ölni tudsz? Piros a vér a Pesti utcán, eső esik és elveri. Mossa a vér, de megmaradnak a Pesti utca kövein. Piros vér a Pesti utcán, munkások, ifjak vére folyt. 3 színű lobogó mellé tegyetek ki gyászlobogót. A nagycsarnoknál egy oldalkocsis motoros álltak körül. Röplapokot osztogatott. Kinyomtatták az ifjúság követeléseit. Kértünk egy köteggel, és elindultunk vele a hídon át Budára. Az összes szovjet csapatok azonnali kivonását követeljük Magyarországról. Több párt legyen. A hadifoglyokat szállítsák haza. A kormány Nagy Imre vezetésével alakuljon át. Sajtószabadságot és szabad rádiót követelünk. A nagy körúton megdöbbentő látvány fogadott. Villamos síneken egy meggyújtott teherautó lángolt. A kockakövek felszedve a sínek között. Félelem járt át mindenkit. Ha így folytatódik, csak hamar megszólalnak a fegyverek is. És megszólaltak. És akkor ott a Pesti utcán a víradatot torkolattűz várta, halálhörgés messze hallották ezt országszerte, öregek és fiatalok. Ezrek helyébe ezrek jöttek, ellenséggel megküzdöttek. Másnap, október 24-én hajnalban megjelentek a szovjet tankok, melyen megkezdődött az 5-6 napos küzdelem, melyben a harcok hősei, a munkás fiatalok egyaránt küzdöttek az idegen elnyomás és azok hazai bérencei ellen. Nagy Imre vezetésével új kormány alakult. Úgy látszott, megindulhat a munka egy szabad és semleges Magyarországon. Nem így lett. Nagy Imre 1956. november 4-én hajnali 5 óra 20 perckor rádióbeszédet mondott a Szabad Kossuth Rádióban. Itt Nagy Imre beszél, a Magyar Népköztársaság minisztertanácsának elnöke. Ma hajnalban a szovjet csapatok támadást indítottak fővárosunk ellen,
azzal a nyilvánvaló szándékkal, hogy megdöntsék a törvényes magyar demokratikus kormányt. Csapataink harcban állnak. A kormány a helyén van. Ezt közlöm az ország népével és a világ közvéleményével. Pár nap múlva egy hajnalon megszólalt a telefon. Egy ismerős hang sülyezve búcsúzott, hogy ő most elutazott messzire, még az is lehet, hogy örökre. Majd ha tud, ír képeslapot. Uram, bár fáj nagyon, de mégis elmegyek. Ifjúságom itt hagyom, de viszek erdőt és hegyet, levegőt, lelket, szabadot, madárdalt, a föld szagát, szót, mint mondani szabadott, és Lukas zászlót, tépett glóriát. Ha kint összehajolunk majd, tépett lelkű árva magyarok, a visszatérés halk reménye hajt, de most még, bár fáj, kint maradok. A szovjet tankok túlerejével szemben a bátor ifjúság és a forradalmárok elbuktak. Az 1956-os októberi forradalmat vérbe folytották. Az 1956-os forradalom híre messze túljutott Magyarország határain. Érdeklődést és csodálatot keltett a világon. Döntő lépés volt az emberiség szabaddá válásának történetében. Ha pár napig tartott csak, akkor is megérte. Soha a történelem folyamán nem volt még ennyire egy test, egy lélek ez a nemzet. Vérben és kínszenvedésben született a megújhódott magyar nép. Igazát a magyar életek tízezreinek vére pecsételte meg. Legyünk hűek hozzájuk, örökségükhöz, végső sóhajtásukhoz, különben nem vagyunk méltók a magyar és az ember nevére. Nekünk nem jutott más, csak az őszi ködbe burkolózó fák. Idegen katonák zaja, nálunk az ávos fekete autón járt. Pedig vártuk, hogy új tavasz ébred, és eljön a hosszú forró nyár. De csak jéghideg tél jött, és itt maradt 33 éven át. Közben senki se beszélt róla, tudod,
nem volt szabad, csak az emlékét őrizték azok a pesti tűzfalak. De most itt vagyunk, emlékezünk, magyarok voltunk, magyarok leszünk, amíg szól a dal, 56 ért, míg szívünk dobog, 56 ért. Újra kell kezdeni mindent, minden szót újra kimondani. Újra kezdeni minden művet és minden életet, kezünket mindenkinek oda nyújtani. Újra kezdeni mindent a világon, megteremteni, ami nincs sehol, de itt van mindnyájunkban, mégis belőlünk sürgetve dalol. Újra hinni, hogy eljön valami, valamikor, valahol. Adj hát egy percet magadnak, és emlékezz! Csak egy percnyi tisztelgés a múltnak, mely nélkül jelenned nem lehetne. Hogy hittel, becsülettel élhess, értük, miattuk rájuk emlékezz. A mártírokért, kik hősi halált haltak. A túlélőkért, kik halottakat sirattak. A hazáért, mely nem akar többé elnyomó hatalmat szolgálni. A nemzetért, mely csak életek árán tudott újra talpra állni. Áldott-e föld, és áldott-e szó, édes hazám. Itt van a bölcső, s itt ringatott az én édesanyám. És ha